Imádom Carlottát, és szeretettel köszöntöm. I love Carlotta, and I'd like to greet her. Ő a Breakthrough International-nek a programigazgatója. She's the program director of Breakthrough International. És a fakultásnak, a Brain Gym fakultásnak a vezetője. And the head of the Brain Gym faculty. Úgyhogy ő tud nagyon-nagyon sok mindent a Breakthrough-ról is, meg a Brain Gymről is. So she knows a lot about Brain Gym and also Breakthrough. Yes. Carlottának mondom, mert ti tudjátok, hogy január óta minden egyes klubestünkön bemutatunk egy-egy kineziológiai szervezetet. I tell it to Carlotta because the others already know it, that since January, all occasions like this, we are introducing one kinesiology organization. Tehát volt már Anastasia Srinivantól, Anastasia was from Srinivant Concepts. Az IKC vezetősége, tehát a Development School-nak, a IKC Development School. And vezetősége. That's very nice. Ez nagyon jó. És hát most úgy gondoltuk, hogy a Breakthrough legyen a következő, miután disznó módon én csak elméletben ismerem azt a két lábat, amiről majd még te beszélni fogsz. So we thought that the next should be Breakthrough, because it's bad enough, but I don't really know those two legs that you will talk about. Amiket ismerünk, arról is beszélünk egy kicsit, hiszen aki most itt van, mindenki érintett valamilyen szinten. And we also will talk about those areas that we already know, because those who are here are part of this. Oké, és akkor én megkérem Carlottát, hogy lesz PPT, mert hogy úgy volt, hogy erről a Kari beszél, és ő nem tudott most részt venni ezen a találkozón, szóval megkérem a Carlottát, hogy beszéljen a Breakthrough-ról, miért alakult, mi a célja ennek a szervezetnek. So for the first presentation, there won't be a PPT because originally it was that Kari will present it, but now you will do it. But Zsuzsa asked you to tell why was this formed, what's the goal? Meg amit akar. And whatever you talk. Whatever I want. So our organization opened in 1987 under the name of Educational Kinesiology Foundation. Edukációs Kineziológiai Alapítvány néven alakult meg ez a dolog 97-ben. And in the early in the early 2000s, we adopted the fictitious business name or nickname Brain Gym International. És a 2000-es évek elején azt a becenevet kaptuk, hogy Brain Gym International. And we went with that name that you know for over a decade. És egy évtizeden keresztül ezt a nevet használtuk, mint ahogy már tudjátok. But eventually the foundation began adding other programs that you know, like LEAP. És aztán az idők során az alapítványhoz hozzátevődtek más programok is, ezt is biztos tudjátok, mint például a LEAP. Developmental Kinesiology. A Developmental Kinesiológia. A Movement-Based Learning. A Movement-Based Learning, mozgás alapú tanulás. And On Your Mark, Set, Go. És még, I don't know that. So at that time, we needed a new name that could encompass all of them. Tehát volt egy idő után, aztán ez alatt a név alatt mind ezek benne voltak. So the foundation looked for a new name and changed from Brain Gym International to Breakthroughs International. És az alapítvány megváltoztatta a nevét a Brain Gym Internationalről a Breakthrough Internationalre.
Because all the programs help people make breakthroughs in their lives. Mert mindezek a programok nagyon segítik az embereket abban, hogy áttörést érjenek el az életükben, és a breakthrough az ezt jelenti. So the purpose of our organization has always been to celebrate each individual's unique learning style. Az alapítványunk mindig is azon dolgozott, az volt a célja, hogy minden egyes ember egyedi a tanulási stílusát ünnepelje. And innate intelligence too. És a vele született intelligenciáját. Also to create and promote educational and wellness programs. És az is célja volt, hogy létrehozzon és promotáljon a tanulási jólét területén levő programokat. That will be designed to increase human potential. Amiket úgy terveztek, hogy az emberi lehetőségeket kiterjessze. Reduce stress. Csökkentse a stresszt. And address learning challenges. És foglalkozzon, megcélozza a tanulási kihívásokat. Another purpose of the foundation is to provide resources to the public related to our programs. A másik célja az alapítványnak az, hogy a nagy közönség számára forrásokat kínáljon a programjainkkal kapcsolatban. And lastly, we also collaborate with other organizations that help and are aligned or collaborate in the same way that we do. És még az is a feladatai közé vagy céljai közé tartozik, hogy együttműködjön olyan más társaságokkal, akiknek ugyanez vagy hasonló a célja. So that is basically what the foundation goals and visions are at the moment. Tehát alapvetően ez az, amit most az alapítvány csinál, és amelyik irányba megy. So, I don't know if you have any questions that you would like me to answer about it. Nem tudom, hogy van ezzel kapcsolatban kérdésetek, amire szeretnétek, hogy választ adjak. Maybe that will come later. Not sure. Lehet, hogy majd később lesz. Senki többet harmadszor? Nobody? No questions. Good. Oké. Köszönjük, Carlotta. Akkor térjünk rá a Brain Gymre. Thank you, Carlotta. Then we can talk about the Brain Gym. Alapvetően ugye az első és legfontosabb és legnagyobb ága a Breakthrough Internationalnek a Brain Gym, hiszen a Brain Gym Internationalből alakult át. So Brain Gym is the biggest modality under the umbrella of Breakthrough International, because this whole started with Brain Gym International. Attila, benyomod oké, kösz. So I hope I have something new to tell you because you already know what Brain Gym is. Remélem sikerül valami újat mondanom nektek, hiszen már tudjátok, hogy mi a Brain Gym. But maybe you find that this look is new. This is the new professional look, that standardized look that we are giving Brain Gym at the moment. Talán ez a kinézet, ez a formátum új nektek, mert nem régiben egységesítettük azt a képet, amit a Brain Gym kifelé mutat. So Brain Gym is peak performance through designed movement. A Brain Gym az a megtervezett mozgáson keresztüli magas szintű teljesítmény vagy csúcs teljesítmény. And it is a holistic system that is grounded in kinesiology and the learning theory. Ez egy holisztikus rendszer, amelyik a kineziológián alapul, és a tanulásról is szerzett ismereteinken. And you may want to go to the next slide. Át tudunk kapcsolni a következő szlájdra?
So it utilizes 26 meticulously designed movements and techniques. 26 nagyon aprólékosan megtervezett mozdulatot és technikát használ, And you know them, but they address visual, auditory, motor, ezeket ismeritek, ezek vizuális, auditív és motorikus megközelítésűek, and stress management skills. és stresszkezelési készségek. So they help us optimize performance in life's most important moments. Segítenek minket abban, hogy az életünk legfontosabb pillanataiban optimális teljesítményt tudjunk nyújtani. So Brain Gym began as a method to aid remedial learners. A Brain Gym egy olyan módszerként indult, ami a nehezen tanulókat segítette. We can go to next. Menjünk a következőre. And it evolved into a global program that it's all nowadays known in more than 80 countries in the world. Nagyon globális program lett ebből, ami több mint 80 országban működik mostanában, vagy napjainkban. So our proven approach addresses the often overlooked physical components of learning. Egy olyan megközelítést használ, ami már nagyon bevált, és a tanulásnak azokkal az összetevőivel foglalkozik, amelyeknek a mozgáshoz van köze, és többnyire figyelmen kívül hagyják. Vagy hát nem szoktak vele foglalkozni. And it helps individuals to discover their peak mental and inner strength. Abban segíti az egyéneket, hogy a szellemi erejük csúcsát és a belső erejük csúcsát megtalálják. Next slide. Következő. So some of the goals and objectives of the Brain Gym program are the benefits. Yeah, are this. Tehát a Brain Gymnek van néhány, tehát a Brain Gym céljai közül néhány, és az előnyei közül néhány. It will help us reduce our stress. Az, hogy segít nekünk a stresszt csökkenteni. Optimize performance. Optimalizálja a teljesítményt. Achieve the goals that we are seeking. El tudjuk vele érni a céljainkat, amit keresünk. It will help us feel more empowered. Segít abban, hogy erősebbnek érezzük magunkat. Increase our confidence. Növeli az önbizalmunkat. And have a joyful living in the end. És ennek eredményeként az egész életünk örömteli lesz. Next slide. Következő, Attila. So it was created in the early 80s by Paul and his wife and partner, Gail Dennison. A 80-as évek elején hozta létre ezt a módszert Paul és a felesége Paul Dennison és Gail Dennison. And as we said before, first the international faculty and then instructors have spread the program all through these 84 countries all over the world. És ahogy említettük is, a Brain Gymnek az oktatói, ez a kezdeti gárda segített abban, hogy most már 84 országba terjedt el a Brain Gym. Paul and Gail are a little bit older than that picture, but they are still up and working and doing online teaching, so they were just killing it. Paul és Gail már egy kicsit idősebbek, mint ezen a képen, de még mindig aktívan dolgoznak, és sokat tanítanak online. That's nice. So next slide. Következő. So if you want to become a Brain Gym professional, and you may know that. Hogyha Brain Gym-mel szeretnél foglalkozni, ha Brain Gym szakember szeretnél lenni, you can choose to become either a Brain Gym movement facilitator, which is an entry-level track.
Akkor választhatod, hogy Brain Gym Movement Facilitator legyél, amelyik a belépő szintje ennek a munkának. Or you can choose to become an instructor consultant, which is a more professional track. Vagy választhatod azt, hogy instruktor vagy konzultáns leszel, ami egy szakmai, professzionálisabb szint. Bocsánat, Kriszti, vedd le a hangot, légy szíves. Az mit jelent? Nem te, Kriszti, Szilágyi Kriszti. Jó, oké. Köszi, mehet tovább. Bocsi. Okay, we can continue. So probably you know that, but as a brain gym movement facilitator, you can teach the class, the 26 movement class. Lehet, hogy ezt tudjátok, de Brain Gym Movement facilitátorként taníthatjátok azt a tanfolyamot, amelyik a 26 mozgásról szól. And then also do some small workshops. És más kisebb ilyen workshopokat. And as a brain gym instructor and consultant, you can do private sessions and teach the brain gym one-on-one class. Brain Gym instruktorként és konzultánsként pedig egyéni kezeléseket végezhettek, egyéni oldásokat, illetve a Brain Gym 101-et taníthatjátok. And then also do workshops and like facilitate. És szintén taníthattok, vagy tarthattok workshopokat. Next slide. Következő. So the Brain Gym faculty and international faculty is a group of high-level teachers of the curriculum. Brain Gym fakultások és nemzetközi fakultások és fakultások csoportja, ők a tananyagnak egy magasabb szintjét tanítják. And they are in charge, amongst other things, of supporting the local communities like Susa here in Hungary. És a felelősségükbe betartozik az is, hogy az ilyen helyi közösségeket kiszolgálják, összetartsák, pont úgy, mint Zsuzsa Magyarországon. You can see her here in Germany 2018. Itt Németországban 2018-ban láthatjátok őt. And I think you must be there too, Christina. I can't see you. Yeah, I was there, but én is ott voltam, de nem vagyok a képen. I am not a faculty. Hátul a fejed? Nem ez az? Nem vagyok rajta. Nem vagy rajta? Te fotóztad, nem? Azt hiszem, igen. I think I did this photo. Oh, you maybe that's Yeah, okay. as I remember. Right. So next slide. This is most all of it about the Brain Gym program, not all, but an introduction. Tehát ez lenne egy ilyen kis bemutató, bevezető a Brain Gymről. So I don't know if there's any question. We do it here later. Nem tudom, hogy van-e kérdésetek, amit most itt megválaszolhatunk, vagy esetleg később. Attila, bocsánat, visszaraknád a csoportképet? Zsuzsa, asked Attila to put back the photo, the group photo. Yeah. Az érdekes, hogy a fejem fölött van a Ferdinand Gestrein, aki gyakorlatilag az első Brain Gym oktatókat képezte Magyarországon. Zsuzsa mentions Ferdinand Gestrein, who was the first Brain Gym instructor here in Hungary. Attila is, én is nála lettünk oktatók. Attila and me were his students. 1996-ban. In 1996. És a Ferdinand sajnos meghalt néhány évvel ezelőtt. Ferdinand passed away some years ago. És a Ferdinand mögött áll teljes életnagyságban Christian Dillinger. And behind him, Christian Dillinger, aki mentorált engem, és mentorálta Magyarországot tulajdonképpen, és nekem a mai napig segítőm a fakultásban. He was my mentor, he was the mentor for Hungary, and up till today, he's my helper in the faculty. Okay. Kösz Attila, csak őket akartam megmutatni, hiszen ők kötődnek hozzánk.
És még egy dologgal szeretném Carlottát kiegészíteni, hogy there is one november more thing 25-én that I would like to add to what Carlota said. lesz a 7. magyar kongresszusunk. 25th of November, we're going to have our 7th Hungarian conference. Online, It's going to be online. És a címe látótértágítás. It's expanding vision field. Tavaly is innen indultunk, elmúlt évben is innen indultunk, tehát a látótértágítással. This is where we started last year. Ami most számunkra érdekes, azon kívül, hogy szeretettel várunk mindenkit, hogy Legyél és Paul előadást fog tartani a konferencián. What is interesting right now is except that we welcome everybody that Paul and Gail will have a presentation this day. Úgyhogy aki még nem találkozott vele személyesen, mert Paul volt Magyarországon többször tanfolyamot tartani. And those who haven't met him personally, because Paul had been here in Hungary to teach courses several times. Tehát aki nem találkozott vele személyesen, most azért online megismerheti őket. Gail egy bűvályos személyiség, én nagyon kedvelem őt. So those who didn't meet them personally now can meet them online. And Gail is a wonderful person that I really like. Ennyivel szerettem volna a brain gymet kiegészíteni. Van-e kérdésetek a Carlota? What I wanted to add to the brain gym presentation. Do you have questions to Carlota? Senki? Senki többet hallgatott? Nem? No. Ennyi lányok, fiúk, ennyi. Carlota, akarsz pihenni, vagy bírod folytatni? Carlota, do you want to have some break, or you can continue? Oh, I'm okay. Okay. Akkor Attila, benyomod a következő ezt. Tehát ugye azt mondtuk, hogy 5 lába van a breakthrough-nak, az első volt a brain gym, és ez the breakthrough has 5 legs. First was the brain gym. És ez a másik lába, amiről én sem tudok túl sokat. That I don't really know about. Úgyhogy Carlota, please. So. Okay, yeah. So MBL has recently come into under the foundation umbrella. Az MBL, ez a Movement-Based Learning-nek a rövidítése, nemrégiben került be az alapítvány esernyője alá. Its goal is to make a difference in learning and life. Az a célja ennek a módszernek, hogy változtasson a tanuláson és az életen, tehát meg más legyen. Let me tell you a little bit about that. We can change, move this next slide. Jó, egy kicsit hadd beszéljek erről, de akkor váltsunk a következő szlájdra. So it's a program that uses organized movements to enhance the foundational development in early childhood and special needs. Az a célja, hogy meghatározott, összerendezett mozgásokkal segítse a kisgyerekek fejlődését, és azoknak a gyerekeknek a fejlődését, akik ilyen speciális szükségletekkel bírnak. It was originally created to support children and adults that were differently able. Eredetileg azoknak a gyerekeknek és a felnőtteknek a segítésére lett tervezve, akiknek a képességeik különbözőek voltak, tehát más képességűek voltak. So to support them so they could develop life skills and learning skills. Life skills like walking, feeding themselves, talking. Azzal a céllal, hogy segítse nekik azt a fejlődését, amivel az élethez való
készségeket, illetve a tanuláshoz való készségeket elsajátíthatják, és itt olyanokra gondoljunk, hogy járni, vagy önmagukról gondoskodni. So we know now that it also supports the natural development in early childhood. De most már azt is tudjuk, hogy ezt nagyon jól segíti a korai gyerekkori természetes fejlődést. And aids with developmental delays. Segít az ilyen késedelmes fejlődésben, Emotional imbalance, az érzelmi kiegyensúlyozatlanságokban, speech difficulties, motor difficulties, etc. in first years of life. a beszédtanulással kapcsolatos nehézségekben, a motoros készségekben való elmaradásban. Next slide. Következő. So some of the benefits one could achieve would be boosting learning of daily life and academic skills. Az egyik elérhető előny, amit ezzel a módszerrel el lehet érni, az, hogy elősegíti, lendületet ad a mindennapi élethez és a tanuláshoz is. So it can vary from a range of abilities, from sitting upright to grasping something to reading. Olyan képességekről van szó, mint például egyenesen felülni, vagy valamit megfogni. It helps with addressing behavioral and emotional challenges. Segít a viselkedési és az érzelmi kihívásokat kezelni. Motivating children and adults that are differently able to achieve different goals that they may not even started to think about. Tehát motiválja a különböző képességű gyerekeket és felnőtteket a céljaik elérésére, olyan célok esetében is, amire még nem is gondoltak. And it has also have also seen that it helps support other techniques, giving them a baseline from where other techniques may work more efficiently. És biztosítja a támogatást és a fejlődéshez és más hatékony technikákhoz olyan technikák esetében, amik ugyanezeknél az embereknél más dolgokat céloznak meg. Next slide. Következő. So it was created by the late Cecilia Koester. She's an author and a founder of the program. Cecilia Koester, néhai Cecilia Koester alapította, ő írója és szerzője ennek a programnak. And she dedicated 40 years of her life to working with children and adults that were differently abled. Az életéből 4 évet szentelt arra, hogy a más képességű gyerekekkel és felnőttekkel dolgozzon. She was very good friends with Paul and Gail. They supported her when she was developing her first book, and then she teaches a brain gym class called Brain Gym 170 for special needs. Sorry, I'm going to say that again. Sorry? Jó You barátja want me volt. to say it again? Okay. Say what I know now. Okay. Hát jó barátja volt Paulnak és Gélnek, akik támogatták őt ebben a munkában, támogatták őt az első könyvének a megírásában is, és tanított Brain Gym tanfolyamokat, és egyet, aminek a címe... Would you tell me the title of the course that she taught? Brain Gym 170, Brain Gym for special. A speciális szükségletekkel élő emberek számára íródott Brain Gym, vagy Brain Gym 117. So she brought this program, MBL uses the Brain Gym 170 class and brought the MBL program together. Tehát ő írta ezt a programot, ezt az MBL programot, és ezt hozta össze a Brain Gymmel. To be used by families and teachers and therapists and caregivers.
úgy, hogy az használható legyen a családoknak, a tanítóknak, olyanoknak, akik ezekről az emberekről gondoskodnak. As an effective and really useful tool that they can take home easily. Egy olyan nagyon hatékony és nagyon hasznos eszközként, amit könnyen lehetett otthon alkalmazni. So the MBL program was passed to the foundation in Sicily as well. A Cecilia végrendelete alapján ezt az MBL programot ráhagyta az alapítványra. So the foundation could carry on with the program and spread it to the world. Az alapítvány pedig ezt tovább tudta folytatni ezt a programot, és el tudta terjeszteni a világban. So next slide. Következő dia. In the same way that we use, in Brain Gym, we use the 26 movements, in MBL, we use 8 developmental building blocks or building blocks activities. Ugyanúgy, ahogy a Brain Gymben 26 mozgást használjuk, az MBL-ben építőkockákat használunk, ezeket a tevékenységeket, amit építőkockáknak nevezünk. So there are the building blocks are developmental activities that are designed to encourage joy and ease in performing basic skills. Ezek olyan mozgásos tevékenységek, hogy a mindennapi alapvető tehát azt célozzák, hogy a mindennapi alapvető tevékenységek örömet és könnyedséget jelentsenek az életben. So we can use these building blocks or BBAs. Ezeket az építőkockákat azt tudjuk használni. To support a kid that is learning to walk or can walk and we want him to walk. Same with talking, like eating, feeding themselves, completing daily tasks. Arra, hogy mondjuk a járás megtanulását, vagy akár a beszéd, az evés, vagy ilyen napi tevékenységek fejlesztését tudjuk vele megcélozni. And additionally, these activities help a lot with self-regulation. És ráadásképpen ezek a tevékenységek sokat tudnak segíteni az önszabályozásban. So the MBL also is based in the three-dimension theory from the Brain Gym program. Az MBL alapja a Brain Gymnek a háromdimenziós elmélete. And uses a mixture of the Brain Gym activities and other techniques that help create the building blocks activities. És a Brain Gym technikák és más technikák segítik ezeket az építőkocka technikákat. Next slide. Következő. So if you would like to become an MBL consultant and instructor, that would be the path to get there. Ha valaki MBL konzultáns vagy instruktor szeretne lenni, akkor ez az út vár rá. So the track is MBL 101, an introduction to the building block activities, an 8-hour or 12-hour class. Az MBL 101 egy 8-12 órás tanfolyam, amelyik a bevezetést jelenti ebbe a bizonyos építőkockák gyakorlataiba. The Brain Gym 170 class that designed for special needs on caregivers. A Brain Gym 170 az a különleges igénnyel bírók ellátását célozza. Which is a similar class to Brain Gym 101, but including the building blocks and teaching how to use the 11 balances with special need people. Tehát ez hasonló a Brain Gym 101-hez, csak magába foglalja még ezeket az építőkocka gyakorlatokat is. And finally, you will have a MBL 401 teacher training where you will learn how to teach the MBL 101.
Az utolsó lépés pedig ez az MBL 401, amelyik tulajdonképpen az oktatói tréningje ennek a rendszernek. Next slide, please. Következő. So these two people, so yeah, this is Phoebe and myself, are the two international faculty appointed by Cecilia Koester. Ez a két ember, aki az egyik én vagyok, a másik pedig Phoebe, ennek a rendszernek a nemzetközi fakultás tagjai, akiket még Cecilia nevezett ki. So she asked us to continue developing the program into further levels of competency. Megkért minket arra, hogy fejlesszük tovább ezt a programot a magasabb szintű magasabb kompetencia szintekre. And we will probably be developing a consultant track. Talán ki fogunk fejleszteni egy ilyen konzultáns utat. So we will help people get very confident in using and teaching the MBL program. Olyan embereket segítünk, vagy abban segítjük az embereket, hogy magabiztosan tudják használni és tanítani ezeket az MBL programokat. So we can do, as Cici wanted, to reach out as many families as possible. Azt célozzuk, amit Cecilia akart, hogy egy hidat teremtsünk a lehető legtöbb családhoz és tanítóhoz. So next slide, that's the last one. Következő, ami azt hiszem az utolsó. So Cecilia would say, let us begin. Let's be the reason why somebody smiles today. Cecilia azt mondaná, hogy akkor fogjunk bele ebbe, késztessünk ma valakit mosolyra. Okay. Any questions? Thank you, Carlotta. Nekem van kérdésem. Zsuzsa has a question. Sure. Gyakorlatilag, ha valaki brain gym oktató, So if somebody is a brain gym instructor, annak is Yeah. el kell végezni az alapképzést, vagy elég a második, harmadik szintet elvégeznie? do they have to start at the first step, or it's enough to do the second and third steps? They have to do the 3 steps. Yeah. Mind a hármat kell. Oké. Lehet-e valamelyiket online? Is it possible to make any of those online? Yes. Igen. Mind a hármat, vagy csak az elsőt? Or the 3 or only the first? The 3 of them can be online. I don't recommend it. Lehet a 3 online, de ezt nem javasolnám. Yes. Okay. Because the reason is because MBL is a very hands-on program. Azért nem javasolnám, az oka ennek, mert ez az MBL ez egy ilyen nagyon, tehát olyan program, hogy ott kell, hogy legyél, a kezed rajta legyen. Okay. I'll give you an example. Mondok erre egy példát. Do we have time to do a little practice? Van időnk arra, hogy egy kicsit gyakoroljunk? Szerintem van, Attila csóválja a fejét. I see that there is no agreement between Attila and Zsuzsa. 2 seconds, okay? 2 seconds, okay. Right. 2 percre gondoltál, Zsuzsa, vagy 2 másodpercre, amit mondtál? I'll show you, you know, like we have to do, one of the BBAs is called skull tapping, and you gotta tap and go through your head. Elkezdted ezzel, ez az egyik építő kocka, a fejütögetése. Aha. So I can show you and you can see me how I do it on myself. I can have somebody in the room and I can do it to that person, but you will never feel my pressure. Tehát megmutatom, hogy csinálom, vagy hogyha van valaki, akkor annak meg tudom csinálni, de úgy, hogy tehát semmi nyomást nem fogsz érezni.
But So my recommendation. hogy online megmutatom, azáltal nem fogod érezni, hogy mekkora a nyomás, vagy mekkora ütögetést használok, ez a lényeg. So my recommendation is to do the introduction class online, and then do the in-person for the 4 days Brain Gym 170 class. Azt javasolnám mondjuk, hogy a bevezető tanfolyamot végezd el online, és akkor ezt a Brain Gym 170-et pedig jelenléti oktatásba. Okay. Good. Usually people want to do the teacher training right after that, but we could also see if the teacher training can be an online class. That could be another option. Általában szeretik az emberek rögtön utána elvégezni az oktatói tréninget is, de az is lehetséges, hogy ez az oktatói, ez online tanfolyam. Okay. The beauty of the Brain Gym 170 is that it has 2 visitations during the class. So you have 2 people coming into the class. I will work with that person, these 2 people in front of you, so you see how I use the BBAs with people I don't know and are differently abled. Az abban a szépség, hogy ketten is jönnek olyanok, amikor tartjuk ezt a tanfolyamot, akiken én be tudom mutatni, olyan emberek, akiket én nem ismerek, és ilyen képesség, tehát különböző képességűek, eltérő képességűek. Okay. Thank you, Carlotta. Még egy kérdés. A tanfolyam elvégzésének előfeltétele a Brain Gym 101? One more question. Előfeltétel. Is Brain Gym 101 is a prerequisite for the course? Vagy az Educate in Depth? For in depth? No. Are Nincs there any előfeltétel? prerequisites? No. Nincs előfeltétel. Okay. Tehát bárki az utcáról jöhet. So they can come from the street? Yes. Így van. Köszönöm szépen. Van-e kérdésetek Carlottához? Áginak, Facskó Ági jelentkezik. Facskó Ági. Oké. Az egyik kérdésem, hogy a MBL 170-nek, illetve 401-nek milyen óraszámai vannak? Ja, óraszám. Okay. The question is about MBL 170 and the teacher training. How many hours they take? Teacher training takes 2 days, 16 hours. Az oktatói az 2 nap 16 óra. You will have to do case studies after that to get your license. És ahhoz, hogy megkapd a licenszet, esettanulmányokat kell csinálni. And then Brain Gym 170 is a 4-day class, like Brain Gym 101 is 32 hours. Az pedig 32 óra 4 nap a Brain Gym 170. Köszönöm. A másik kérdésem pedig, hogy a különleges igényűek ellátása képzésnél itt milyen fokú a különleges igényűek? The other question is that if we are talking about hogy is mondjam, tehát hogy mennyire sérült emberekről van. People with special needs and what's the degree of special need that you still can work with them? All of it. Mindenkivel tud dolgozni. Cerebral palsy, autism, speech delay, Autism, syndrome. cerebral palsy, azt mindig elfelejtem. Valaki tudja magyarul? Mi? Cerebral palsy. Cerebral palsy, yeah, like brain damage. A sérülés. Igen. Jó. Köszi, Zsuzsa. Stroke patients. Olyanok, Alzheimer. estek át, Alzheimeresek. Down syndrome, any syndrome, fragile, X-fragile. Down szindrómások. Mental. Lényegében mindenféle tünettel, mentális tünettel. Developmental delays. Megképzett fejlődésűek, kognitív problémák.
Megkaptad a Értem, választ? köszönöm. Igen, csak egy kicsit furcsálom, hogy, tehát, hogy egészségügyi ismeretek, vagy valami gyógypedagógiai Itt csak a mozgás, én ahogy háttérismeret nem látom, szükséges hozzá. ahogy látom, itt mozgásfejlesztésről van szó, nem másról. Jó. Okay. Lefordított, Krisztin? Igen. The first, it's probably strange that you can do this without any medical background. And Zsuzsa said that it is because probably about because it's a movement therapy, developing Yes. the movement. Oh, it's not a therapy, it's an educational program. Aha, tehát ez nem terápia, hanem egy ilyen tanulási program. So what we do is we support the abilities of learning by giving the inner structure of the system with the developmental movement patterns. Tehát a fejlődési, a mozgásfejlődési minták megadásával segítünk egy ilyen belső struktúrát kialakítani a tanuláshoz. Some people may think that brain gym instructors would not be entitled to work with a dyslexic person because they don't have the right title. Tehát néha úgy gondolják az emberek, hogy a brain gym-mel dolgozóknak nincs meg a titulusuk ahhoz, hogy a diszlexiásokkal dolgozzanak. We teach a theory that it's the same as brain gym, but only relates to special needs abilities. Olyan teóriát vagy olyan elméletet tanítunk, ami kötődik a brain gymhez és hasonlít hozzá, de egy más területet céloz, tehát ezt a speciális szükségletűeket célozza. So we may teach a person to observe and notice if an autistic child, where it's stuck, if it's stuck in the focus dimension, the centering dimension. Tehát megtanítjuk az embereknek azt, hogy egy autista személynél, megtanítjuk nekik azt, hogy meg tudják figyelni, és észre tudják venni azt, hogy hol van egy autista személynél az elakadás. And we may just notice that they do not participate or they do not connect. Tehát lehet, hogy csak azt figyeljük meg, hogy nem vesznek részt a dolgokban, vagy nem csatlakoznak, nem kapcsolódnak. So we'll show how to use the building blocks to enhance that participation or connection. És megmutatjuk azt, hogy ezeket az építőkockákat hogyan lehet használni arra, hogy ezt a kapcsolódást elősegítsék. I'll give you an example, quick. Mondok erre egy gyors példát. I was working in a school class of 5-year-old children. Dolgoztam egy iskolai csoporttal, 5 évesek csoportjával, óvodások. With kids with Down syndrome and one autistic child or child with autism. Down szindrómás gyerekek voltak, és egy autista. The children were painting some flowers and sticking, like gluing cotton because spring was coming. Virágokat rajzoltak, virágokat festettek, és ilyen vattapamacsokat ragasztottak rá, mert jött a tavasz. Except for the kid with autism, he was on the ground, just lying down and stimulating himself. Kivéve azt a gyereket, amelyik autista volt, ő csak feküdt a padlón és stimulálta magát. So I helped the teacher notice what was happening. He could not choose where to put attention. He could not choose how to participate. És segítettem a tanítójának vagy óvónőjének abban, hogy meg tudja figyelni, hogy mi a problémája, az, hogy nem tud választani, hogy hogyan kapcsolódjon, hogy miben vegyen részt. So I choose to do
two building blocks that supported the participation and the ability to choose how to put attention. És kiválasztottam két ilyen építőkockát, ami segítette őt abban, hogy hajlandó legyen a részvételre, tehát a közreműködésre, és hajlandó legyen választani. And you may know that that is the focus dimension, right? Tehát ismeritek a fókuszdimenziót. Do you agree with that? Ja? Ezzel egyetértetek? Yeah. Yeah. Okay. So I did these two BBAs. Ezt a két építőkockát, vagy PBA-t megcsináltam. And helped the child to the table and asked him to sit down. És oda segítettem a gyereket az asztalhoz, és segítettem neki leülni. And the teacher said, "Oh, he never sits." Mondta a tanítója, hogy sose ül le. And so I was holding his hand and asked him to sit down. I said, "Now we are going to do this paperwork." Fogtam a kezét, és segítettem neki leülni, és mondtam, hogy és most ezt a papírmunkát fogjuk csinálni. I gave him the cotton and used his hand, like guide his hand to put it on the paper. És odaadtam neki ezt a vattapamacsot, és fogtam a kezét, és segítettem, hogy elhelyezze a papírra. And then he got another cotton and put it on the paper. He didn't have the glue, but he actually did the same process. És akkor megfogott ő maga egy másik ilyen vattapamacsot, nem volt ugyan beragasztozva, de elhelyezte a papíron. The teacher was so amazed. He was sitting and he was doing some paperwork that she went and got the mobile so she could record what was happening. A tanár annyira elcsodálkozott azon, amit látott, hogy fogta a mobiltelefonját és fölvette. She said it's the first time he's doing paperwork. És azt mondta, hogy ez az első alkalom, amikor hajlandó volt a papírral valamit kezdeni. Actually, I do not think putting cotton in a paper is a very functional learning. You know? Én magam amúgy nem gondolom, hogy vattapamacsokat elhelyezni egy papírdarabon különösebben funkcionális tanulásnak minősülne. But at least it's helping the child to understand that has to sit and do some work in the table like the rest of the children. So that's a start point. De legalább abban segít annak a gyereknek, hogy megértse, hogy leüljön az asztalhoz, és azt csinálja, amit a többi gyerek. Szuper, szuper, thank you, Carlotta, thank you. No, szuper. Ági, rendben vagy? Oké. Van-e még valakinek kérdése Carlottához? Does anyone have any other question? Ha nincs, akkor Carlotta, nagy levegő. Take a deep breath, Carlotta. A harmadik láb. And it comes the Third program. Yes. Okay. There's no slide for the MBL program because it's a program that it's still in progress. Tehát az MBL-hez nincsen slide, mert ez egy még folyamatban lévő program. So the program is called Go, and it was left to us by Sharon Plaskett, who sadly also passed in 2018, and it was left to the foundation. 2018-ban maradt ez a Marks and Go program az alapítványra. It was Sharon's Plaskett will. She wanted the program to be a public service program. Sharon Plaskett végakarata volt, hogy legyen ez a program elérhető a nagy közönségnek. So we are in the process of expanding it and adapting it so we can use it as a public service in the foundation. És a folyamatában vagyunk annak, hogy ezt egy kicsit így kiterjesszük, és elérhetővé tegyük az alapítványon keresztül a szélesebb közönségnek. So we are hoping by 2024 we have something that we can show and share with you.
Tehát a 2024-ben fogunk tudni ebből valamit nektek megmutatni, abban a státuszban, vagy helyzetben vagyunk most. But until then it's a secret. És egész odáig ez egy titok. Oké, köszönjük szépen, Carlotta. Szóval ez volt a harmadik lába a breakthrough-nak. So this was the third leg of the breakthrough. Oké. Köszönjük szépen Carlottának a két személyes közreműködést. Thank you, Carlotta, to be here for two persons. Oké. Ha van kedve, maradjon velünk. If you would like to stay, you can stay. Ha nincs, akkor jó éjszakát kívánunk, szép estét. Not that, have a nice evening. Oké. Attila, légy szíves az én szlájdomat benyomni. Tudnélik, a negyedik lábról én nagyon keveset szeretnék beszélni, mert hogy erről már volt külön előadás, és volt róla szó, ez a Developmental Kinesiology. Rövidítése a DEFKI gyakorlatilag. Lapozzunk. Kidolgozója Renate Vernekes, német kineziológus, egyébként a fakultásnak az egyik oszlopos tagja. Lapozzunk. Tulajdonképpen mit szeretne ez a development kineziológia? Egy bővebb betekintést szeretne a korai gyermekfejlődésbe, gyakorlatilag a fogamtatástól a nyelvi és manuális készségek kialakulásáig, gyakorlatilag a saját egyensúly megteremtése a személy fejlődésében, a kíváncsiság kialakítása, és hát nekünk felnőtteknek a rá csodálkozása a gyermek csodálatos fejlődésére, és gyakorlatilag egy boldogabb jövőkép kialakítása. Lapozzunk. Alapvetően kinek ajánlotta Renáta ennek a tanfolyamnak az elvégzését? Kineziológusok számára, akik bővíteni szeretnék tudásukat, és bárki számára, aki érdeklődik egy újabb fajta hatékony kineziológiai módszer megismerésében. Mi leszek, ha nagy leszek? Ha valaki végig tanulja, végig csinálja a Development Kinesiology, tehát a fejlődés kineziológia összes tanfolyamát, akkor fejlődés kineziológiai kísérő lesz, ami azt jelenti, hogy a kora gyermekkori fejlődéssel való professzionális munka az, amit el tud végezni. Lapozzunk. 7 modulból áll a DEFKI, tehát a fejlődés kineziológia. Abban a sorrendben írtam föl, amilyen sorrendben tanulható lesz itt Magyarországon. Tehát a mozgásfejlődéssel kezdjük, aztán a koragyerekkori reflexek, majd érzékelés, majd beszéd és kézügyesség, majd fogantatás, majd várandóság és növekedés, és a végén a születés és a változás integrációja. Lapozunk. A tanfolyamok elvégzésének az előfeltétele a Brain Gym 101. Az első képzés időpontja, tehát a mozgásfejlődés időpontja az november 10-12, és Brigitte Moore-Bertolt fogja tartani, aki egy osztrák instruktor, a Renate tanítványa. Lapozzunk. Nálam lehet jelentkezni november 1-ig, és köszönöm szépen, hogy figyeltetek. Nem akartam húzni az időt, mert Attilának el kell menni. Ha valaki ezzel kapcsolatban még kérdezni szeretne, az gyorsan tegye meg. Ha nem, akkor írjon nekem szerelmes levelet, de megismétlem, volt már erről egy klubunk, kimentek a levelek, az oktatók is képben vannak. Van-e kérdés azért mégis? És úgy emlékszem, fenn is van a YouTube csatornánkon a videó erről.
Igen, meg a honlapon is fönn van az anyag, ha jól emlékszem, igen. És az 5. lába, ami most került be nemrég, ugye a Charles Krebs által kidolgozott LEAP módszer, és erről, miután Andreának programja volt, készítettek egy videót, és Anita le is fordította, úgyhogy most megpróbáljuk lejátszani neki. Okay. Okay. Ja, verstanden. Einen wunderschönen Abend an alle meine Kinesiologie-Kollegen und Kolleginnen in Ungarn. Gyönyörű szép estét kívánok minden kineziológus kollégámnak és kolléganőmnek Magyarországon. Freut mich wieder ganz besonders, dass ich eingeladen wurde, über mein geliebtes LEAP-Programm ein bisschen was zu erzählen. Nagyon örülök, hogy megint meghívtatok engem, hogy a kedvenc, általam nagyon szeretett LEAP programról meséljek nektek. Und nachdem ich nicht weiß, wer aller jetzt schon mit LEAP in Kontakt gekommen ist, möchte ich natürlich auch diese Kollegen und Kolleginnen nicht langweilen. Deshalb habe ich mir für diesmal etwas ganz Spezielles ausgedacht. És miután nem tudom, hogy a résztvevők között most hányan vannak, akik már elvégezték a LEAP tanfolyamokat, vagy egyes részeiket, ezért, hogy ők ne unatkozzanak, nekik is hoztam egy kis újdonságot. Wir wollen das LEAP-Programm und diese ganze LEAP-Gehirnintegration unter einem Blickwinkel betrachten, wie wir uns innerhalb dieser Gehirnintegration während des Tages bewegen. Most a LEAP programról és az agyintegrációval kapcsolatban az egészet egy olyan szempontból szeretnénk megközelíteni, hogy a nap folyamán, egy egész nap folyamán hogyan is vagyunk mi úton ebben az agyintegrációban, illetve ebben a programban. Ich würde ja sehr gerne persönlich direkt anwesend sein. Das hat sich nur leider dieses Mal nicht machen lassen. Ich hoffe, es wird zu einem anderen Zeitpunkt noch passieren, und so dass ich dann unmittelbar auch Fragen beantworten kann, die bestimmt auftreten werden. Nagyon sajnálom, hogy személyesen most nem vehetek részt ezen a találkozón, mert nagyon szerettem volna, és nagyon bízom benne, hogy lesz majd egy másik alkalom, amikor személyesen is illetve hát így online vagy az online térben vagy személyesen találkozhatunk, mert biztosan nagyon sok kérdés is fel fog merülni, és akkor azokat meg tudnám majd válaszolni. Wir werden aber auf diese Art und Weise versuchen, den Geist, den Spirit von Charles euch vermitteln zu können. De azért igyekszem most ilyen módon is Charlesnak a lelkületét és a szellemiségét most közvetíteni nektek. Unser großer Lehrer, Dr. Charles Krebs, der ja diese Liebe-Gehirnintegration entwickelt hat, hat sich ja sehr, sehr viele Gedanken darüber gemacht, vorerst Gehirnintegration bezogen auf schulische Probleme, aber im Lauf der Zeit ist es erweitert worden, sodass der Begriff Gehirnintegration eigentlich in all unseren Lebenslagen und Lebenssituationen immer wieder auftritt. Dr. Charles Krebs, ami tanárunk és mesterünk, a LEAP-nek a megalkotója, a kezdetekben főként a tanulási problémákkal és a tanulás segítéséért fejlesztette ki ezt a programot, de aztán az idők folyamán bebizonyosodott, hogy ez tulajdonképpen az életünknek minden területén nagyon jól lehet alkalmazni, hogy az agyintegráció az életünk minden területén jól működjön. Und wenn wir jetzt über die Lieb-Gehirnintegration sprechen, muss ich einfach ganz, ganz kurz seine Gedanken dazu erläutern. Also vor lange, lange Zeit haben wir in erster Linie uns Gedanken gemacht, was kann diese Gehirnintegration bedeuten? Was meint man damit?
És szeretnék egy pár gondolatot ahhoz hozzáfűzni, nagyon sokat gondolkodtunk azon, hogy hogyan is lehetne ezt megfogni, megfogalmazni, hogy tulajdonképpen az ember mit is ért ez alatt az agyintegráció alatt. Und da sind dann diese Gedanken gekommen, wenn wir, egal was wir machen im tagtäglichen Leben, wir müssen einmal von unseren Zugängen im Gehirn alle Zugänge zur Verfügung haben. Das heißt, sämtliche Bereiche im Gehirn sollten perfekt arbeiten. És az egyik ilyen dolog, hogy amikor a nap folyamán úton vagyunk, és dolgozunk, és részt veszünk a napunkban, akkor tulajdonképpen minden agyterülethez hozzáférésünk kell, hogy legyen, hogy az egyes agyi funkciókat elérhessük. Und nachdem wir nichts im Leben mit nur mit einem einzigen Gehirnareal machen, sondern es sind immer ganz, ganz viele gleichzeitig aktiv, heißt es für diese eine Aufgabe, die wir erledigen, dass diese Gehirnareale miteinander kommunizieren müssen. És miután egy feladat elvégzésekor nem csak egyetlen agyi területet használunk, hanem egy-egy feladat során is rengeteg agyterület az, ami részt vesz a feladat végrehajtásában, ezért nagyon fontos, hogy integrálni tudjuk ezeket a különböző agyi területeket, a funkciójukat. Und für die meisten Menschen von uns funktionieren diese Bereiche im tagtäglichen Leben eigentlich ganz gut. Wir haben Zugang zu den verschiedensten Gehirnarealen. Die Gehirnareale können miteinander kommunizieren. Schwieriger wird es dann, wenn wir in eine Stresssituation geraten. Wir reden von einer guten Gehirnintegration, wenn diese Zugänge und die Kommunikation auch in einer Stresssituation aufrechterhalten bleiben kann. A legtöbbünknél és a legtöbb embernél egyébként nagyon jól működik az, hogy a különböző agyi területek a nap folyamán úgy általánosságban jól elérhetők, jól funkcionálnak együtt, jól integráltak. A kérdés az, hogy a stressz helyzetekben akkor is fent tudjuk-e tartani ezt az integrációt, akkor is tudnak-e egymással jól kommunikálni a különböző agyi területek. Akkor lesz érdekes a dolog. Und das hat Charles dann dazu geführt, dass er sich dass diese Gehirnintegration mehr als eine Art Gehirnintegrationskontinuum vorgestellt hat. És ekkor találta ki Charles, hogy az agyintegrációt inkább egyfajta agyintegrációs kontinuumnak mutatja be. Und ich finde, dass dieses Gehirnintegrationskontinuum das sehr, sehr gut zeigt, in welchem Spektrum wir während des Tages aktiv sind oder agieren oder auch reagieren, je nachdem, in welchem Bereich wir uns befinden. És ha erre ránézünk, akkor ez nagyon jól be tudja azt mutatni, hogy a nap folyamán esetleg melyik területén működünk, reagálunk, ahogy múlik az idő, vagy ahogy a különböző feladatokkal szembenézünk. Und wenn wir uns dieses Diagramm hier anschauen, der rote Bereich, da sind wir im total gestressten Bereich, bis hin zur blauen Zone. In dieser blauen Zone ist kein Stress vorhanden. Wir haben all unsere Fähigkeiten zur Verfügung. Wie weit wir es so immer wieder schaffen, dass wir das zu 100% zur Verfügung haben, das kann ich nicht sagen. Aber also wenn die Gehirnintegration zu 95% vorhanden ist, sind wir in einem sehr, sehr guten Bereich und wir haben eigentlich all unsere Fähigkeiten und speziell die Fähigkeit zur Problemlösung gut vorhanden. És hogyha megnézzük ezt az ábrát itt, a legnagyobb stressztől a piros végében, egészen a kék végéig, a
95-100%-os teljes hozzáférésig. Az, hogy mennyi időt vagyunk ebben a 100%-on, azt nem tudni, de a 95% az bizonyára mindenkinél jól működik, amikor teljesen könnyedén tudunk integráltan gondolkodni. Tehát ez a 95, tehát a probléma megoldás is jól működik, amikor döntéseket problémamentesen meg tudunk hozni döntéseket. Tehát az emberek többségénél ez azért a nap folyamán elég jól működik. Aber es bezieht sich nicht nur auf unsere ganzen akademischen, mentalen Fähigkeiten, auf unsere Fähigkeiten, Probleme lösen zu können, sondern wir merken das auch in unserer ganzen physischen Koordination. És ez a terület nem csak arra utal, hogy csak az akadémiai, tehát a gondolkodási szinten való probléma megoldásunk nagyon jól működik, hanem a fizikális szinten is nagyon jó egyensúlyban vagyunk. Also Gehirnintegration ist nicht nur etwas, was sich nur auf unsere Gedanken bezieht, sondern es bezieht sich auch auf unsere körperlichen Reaktionen. Und dafür möchte ich gleich ein Beispiel bringen. Tehát az agyintegráció nem csak azt jelenti, hogy agyilag integráltak vagyunk, hanem a testi szintre is vonatkozik. Angenommen, wir verlassen das Haus, wir sperren die Haustüre zu und urplötzlich kommt uns der Gedanke, oh, habe ich jetzt den Herd abgedreht, habe ich das Wasser abgedreht oder es läutet das Telefon und ich habe dieses Gefühl, ich muss unbedingt noch einmal zurück in das Haus, in die Wohnung und versuche, den Schlüssel in das Schlüsselloch zu bringen. Tehát képzeljük el azt, hogy megyünk el otthonról, bezárjuk az ajtót a kulccsal, és abban a pillanatban eszünkbe jut, hogy kikapcsoltam-e a gázt, elzártam-e a vízforralót, vagy meghalljuk, hogy csörög a telefon, és szeretnénk visszamenni nagyon gyorsan a házba, és próbáljuk a kulccsal kinyitni az ajtót. Und normalerweise, wenn ich den Schlüssel ins Schlüsselloch stecken will, habe ich da keine Probleme damit. Aber ab dem Moment, wo so eine Stresssituation mit dazu kommt, hat man dann oft, ist man auf der körperlichen Ebene so überhaupt nicht mehr koordiniert und ich habe Probleme, das Schlüsselloch in einer bestimmten Geschwindigkeit zu finden und zu betätigen. Tehát általánosságban, ha az ember szeretné kinyitni az ajtót, akkor problémamentesen bele tudja dugni a kulcsot a kulcsukba, tehát koordináltan tud mozogni, de ebben a pillanatban elveszíti ezt a koordinációját, és nem tudja azzal a sebességgel, olyan pontossággal eltalálni az kulccsal azt a kulcsokat, ahogy szeretné. Und je nachdem, also welche Gedanken uns kommen und wie groß der Stress ist, bin ich dann auf diesem Gehirnintegrationskontinuum nicht mehr in der blauen Zone, sondern ich bewege mich dann in die gelbe, orange oder gar in die rote Zone. Je nachdem, wie groß dieser Stressor ist oder diese Gedanken sind, die mir eingefallen sind, dass irgendetwas eben passieren könnte. És attól függően, hogy milyen gondolataink támadnak közben, kerülhetek a zöld, a sárga, vagy akár narancssárga, piros színbe is, azon a kontinuumon, mert ugye attól függően stresszel engem az, hogy mi történhet ott benn, vagy miért kell olyan gyorsan bemennem, tehát hogy mennyire stresszelt vagyok, egészen a nulláig is a koordináció csökkenhet. Also das wäre jetzt ein Beispiel auf einer körperlichen Ebene. Angenommen, Sie lauschen jetzt hier unseren Worten, sind voll konzentriert und plötzlich fällt Ihnen ein, Sie haben ganz, ganz was Wichtiges vergessen. Und schon ist die Gehirnintegration weg aus dem blauen Bereich und man bewegt sich wieder Richtung Gelb, Orange, Rot. Und man hat dann eine schwierige Zeit, konzentriert zu bleiben. Tehát vagy azt is úgy is lehet, hogy ez most a mozgásra vonatkozott, de el lehet képzelni, hogy most itt ülünk, mind nézzük ezt az előadást, lazultan, koncentráltan, és egyszer csak beugrik valami, amit elfelejtettünk,
és pillanatok alatt ez a kék zóna átmehet zöldbe, sárgába, vagy akár a pirosba, és nagyon-nagyon nehezünkre esik innentől kezdve a koncentrált gondolkodás és figyelés. Ja, und das soll einfach zeigen, dass wir innerhalb von diesem Kontinuum uns den ganzen Tag bewegen von ganz toll integriert bis zu einer absoluten Disintegration, wo dann überhaupt nichts mehr funktioniert. Tehát ugye képesek vagyunk arra, hogy a teljesen jó működésből pillanatok alatt a gyenge vagy egyáltalán nem működésbe is belecsúszhatunk a nap folyamán. Und sehr, sehr viel mit dieser Bewegung auf diesem Kontinuum ist unser Unterbewusstsein beteiligt. És nagyon nagy szerepe van ezen a kontinuumon a tudatalattinknak. Und je nachdem, welche Impulse aus dem Unterbewusstsein rauskommen und uns in eine Angstsituation bringen oder in eine Art Kampffluchtsituation, also je mehr das Unterbewusstsein beteiligt ist in dieser Richtung, umso mehr wird unser Frontallappen abgeschaltet und umso mehr verlieren wir dann unsere Gehirnintegration. És attól függően, hogy milyen föl a tudatalattiból, ez az üs vagy fuss reakció, mennyi ilyen történés, vagy mi van itt a tudatalattiba, annál inkább képes lekapcsolni a mi frontális lebenyünket, illetve az agyintegrációt, tehát a gondolkodást. Und jetzt, je nachdem, manche Menschen gehen sehr, sehr gut integriert durchs Leben. Andere, die sind vielleicht von ihrer Grundeinstellung schon immer so leicht gestresst. Und je nachdem, wo ich eben beginne mit meiner natürlichen Gehirnintegration, geht es schneller, dass ich in die totale Disintegration komme, beziehungsweise dass ich noch in einen Bereich komme, wo ich nach wie vor unter Stress gut funktionieren kann. És vannak emberek, akik nagyon jól integráltan élnek a világban, vannak azok, akik egy viszonylag stressz állapotban élik le az életüket, és attól függően, hogy én hova tartozom, je nachdem, noch einmal bitte, je nachdem. Je nachdem, wo meine natürliche Gehirnintegration ist, mit der ich so durch das Leben gehe, bin ich entweder, wenn ich gestresst bin, mehr bei den 50%, oder wenn 50% meine natürliche Gehirnintegration ist, dann braucht es nicht vieles und ich bin dann im 0% Bereich. Tehát attól függően, hogy az én természetes agyintegrációm hova is tartozik, hogy így általánosságban a kiegyensúlyozottabb vagy kevésbé kiegyensúlyozott, lehetek az 50% az integráció fölött, vagy akár az alatt. Tehát, hogy jobban integrált az agyam, vagy kevésbé, és akár a nulla felé is hajlik. Und ich habe da jetzt noch ein paar Zeichen, die uns in unserem tagtäglichen Verhalten zeigen, ob ich jetzt die Gehirnintegration verloren habe, ja oder nein. És van egy pár példám is nektek, hogy miről vesszük észre azt, hogy az agyintegrációnkat elvesztettük, hogy igen vagy nem, hogy megvan-e még, vagy már nem. So ein Zeichen wäre zum Beispiel das absolute Gefühl einer Überforderung. Also man glaubt, man muss alles zur gleichen Zeit schaffen, man verliert die Fähigkeit, Prioritäten zu setzen, wo man genau weiß, es geht immer nur Schritt für Schritt. Amikor az ember egy kicsit túlterhelt, meg mindent egyszerre szeretne megoldani, és teljesen megzavarodik, és mindent egyszerre szeretne megoldani, holott nagyon jól tudja, hogy a dolgokat csak lépésről lépésre lehet elvégezni, és ezért nem tudja elvégezni a feladatait. Ein anderes Zeichen wäre zum Beispiel, wenn man so mit unangebrachten Ärger oder Zorn auf verschiedene Situationen reagiert. Meist trifft es dann immer irgendeinen Unschuldigen, den man anschreit oder bei dem man dann seine Wut auslässt.
És akkor vannak emberek, akik ugye nem tudnak uralkodni a haragjukon, a dühükön, és néha teljesen ártalmatlan embereken engedik ki ezt az indulatukat. Ein anderes Zeichen wäre, dass man nicht mehr fähig ist, fokussiert zu denken. Akkor az agyintegráció elvesztésének a jele az is, amikor már nem tudunk fókuszáltan gondolkodni például. Und wenn man sich dann total gestresst fühlt und Ängste entwickelt, die man nicht zuordnen kann. Vagy amikor az ember már teljesen stresszesnek érzi magát, és nagyon, tehát nem tudja már magát sehova se. Kann sich nirgendwo zuordnen? Ja, das sind so unbegründete Ängste. Man hat diese Tehát, hogy, jetzt verstehe. Tehát, hogy olyan félelmek, amiket sehova nem tudja. Tehát nem tudja, hogy miért fél, nem tudja, hogy mitől fél, tehát a szorongás, stb. Ein weiteres Zeichen, das sehr, sehr eindeutig darauf hinweist, dass man die Gehirnintegration verloren hat, ist, wenn man die Fähigkeit verliert, Entscheidungen zu treffen. Egészen pontosan mutatja az agyintegráció elvesztését, amikor nem tudunk döntéseket meghozni. Irgendwelche die Fähigkeit, irgendwelche Lösungsmöglichkeiten zu finden. Vagy az a képesség, hogy megoldást nem tudunk a problémákra találni, ez is az agyintegráció elvesztése. Und am Ende dieses ganzen Spektrums steht eigentlich sowas wie das Burnout, die totale Erschöpfung, weil wir halt immer nur auf der Ebene der Stresshormone laufen und uns dann immer mehr beruhigen können. És ennek a sornak a végén állt a totál kimerülés, a kiégés, mert ugye állandóan stresszes állapotban működünk, és a stresszhormonok folyamatosan termelődnek, és már egyszerűen nem tudunk pihenni sem. Tehát kimerülünk. Ja, und wenn wir uns das jetzt überlegen, in welchen Situationen wir uns da alle mitsammen immer wieder finden, oh Gott, ja, dort habe ich meine Gehirnintegration verloren. Das ist ein Zeichen. Ja, das kenne ich ganz gut vom heutigen Tag und so begann schon mein Morgen. Also ist es für mich also wirklich ganz besonders wichtig, dass wir immer wieder an unserer Gehirnintegration arbeiten, weil wir dadurch viel besser und einfacher durchs Leben gehen können. Tehát, hogyha most itt átgondoljuk, hogy ezeket, amiket itt felsoroltunk, hogy a nap folyamán hányszor kerülünk olyan helyzetbe, hogy igen, abban az állapotban, abban a helyzetben nem tudtam dönteni, ott elveszítettem a fókuszt, ott, hogy a nap, vagy már reggelen így indult, hogy nem jól működtem. Ezért nagyon-nagyon fontos, hogy mindig is foglalkozzunk a saját agyintegrációnkkal, hogy jól tudjunk működni. Ja, und nachdem die Kinesiologie so ein tolles Werkzeug ist, dass wir immer wieder daran arbeiten können, um unsere Gehirnintegration möglichst lange aufrechtzuerhalten, eignet sich als zusätzliches Werkzeug das Programm von dem LEAP-Programm hervorragend. És miután a kineziológia egy fantasztikus eszköz és eszköztárral rendelkezik, hogy dolgozni tudjunk akár a saját agyintegrációnkon, ezért a LEAP is tulajdonképpen része lehet ennek az eszköztárnak, amivel tudunk a saját agyintegrációnkon is dolgozni. Über das haben wir gerade schon gesprochen. Erről már beszéltük. Das sind jetzt die verschiedenen Kurse, die es gibt innerhalb des LEAP-Programms, also von LEAP FT1 bis LEAP FT4, wo man halt ganz, ganz viel erlernt. Was sind die Gründe, weshalb man die Gehirnintegration verliert? Worum muss man sich kümmern? Ich finde es einfach für sämtliche Kinesiologie-Richtungen immer eine tolle Ergänzung, wenn man ganz, ganz viel neues Werkzeug erlernt und auch viel neues Wissen generiert. Nach diesem LEAP FT1 bis 4 geht es dann
noch mit den speziellen Kursen weiter. Und die ganz, ganz tolle Nachricht, die ich jetzt liefern kann, ist, dass es bereits Instruktoren gibt in Ungarn, die eine Ausbildung für die Kurse LEAP FD1 und FD2 haben. Und in Zukunft werden wir das sicher noch weiter tun, dass wir diese Lehrer zu allen anderen Kursen führen und in Ungarn dann alles unterrichtet werden kann. Das freut mich da ganz besonders, eben die drei, den Gesa, die Ildiko und die Vicky da erwähnen zu dürfen. Meine Einen Moment noch bitte, Andrea. Ja. Kannst du bitte zurücktreten in die zwei Seiten vorher? Weil dann kann ich die, wo die Lieb 1, 2, 3, 4 drauf ist. Okay. Weil dann sage ich auch, was du bisher gesagt hast, okay? Ja, Entschuldigung. Na, ezen az oldalon láthatjátok a LEAP képzéseknek a szintjeit, a LEAP 1, 2, 3, 4, most itt mostanában úgy hívják, hogy LEAP FT 1, 2, 3, 4, ahol az agyintegráció, az agynak a különböző területein tesztelhetitek, tanulhatjátok meg, hogy veszíti el az integrációt, hogy lehet velük dolgozni, hogyan lehet oldani, milyen összefüggések vannak az egyes agyi területek között, és nagyon jó kiegészítés ez tulajdonképpen minden kineziológiai rendszerhez. Next, bitte. Ezen az oldalon pedig láthatjátok, hogy vannak még kiegészítő képzések is ehhez a 4 LEAP tanfolyamhoz, ahol mélyebben még többet tudtok dolgozni az emberekkel. Ezek is nagyon jó, fantasztikusan jó, speciális LEAP tanfolyamok. És next, bitte. És az Andrea örömmel szeretné nektek mondani, hogy hát Magyarország olyan szinten van, hogy ő már képez ki LEAP oktatókat, tehát magyar LEAP oktatók is vannak, ennek Andrea nagyon örül, folyamatosan adja át nekik az újabb képzések során a tanfolyamokat, úgyhogy keressétek szeretettel Vörös Gézát, a Schuster Ildikót és a Szép Laki Vikit, hogyha szeretnétek ti is LEAP-et tanulni, ugyanis az 1-essel és a 2-essel már nála tudtok tanfolyamokat kezdeni magyar nyelven, magyarul. Danke. So, dann darf ich mich jetzt bei Anita bedanken für die Übersetzung und ich wünsche noch einen wunderschönen und interessanten Abend. Ja, megköszöntöm nekem a fordítást, és mindenkinek még egy nagyon érdekes estét, és jó estét kíván, Andrea. Dankeschön. Hast du abgedreht? Nein, noch nicht. Ist es ja?